Sziasztok srácok, én Davenport vagyok, és itt van velem Girl Foxy és MCTMX. Sziasztok! Hello! Ebben a videóban a Five Nights at Freddy's-ről fogunk csak így beszélgetni. Nem sokára lesz majd a Five Nights at Freddy's-ről is videó, de most mindegy. Jaja. Na, először is mindenkitől meg szeretném kérdezni, ki a kedvenc karaktere? Hát nekem természetesen Foxy. És neked MCTMX? Nightmare. Szóval Nightmare, oké. És melyik Five Nights at Freddy't szeretitek a legjobban? Egyelőre az egyet, a kettőt, a hármat vagy a négyet? Hú, én az összeset szeretem. Összes rész. Te is MC? Ja. Oké. Akkor, még mit kérdez? Ja igen, még annyit el szeretnék mondani, hogy ebben a videóban, ez egy rövidke videó lesz, és a másik pedig az, hogy benne lesz a link a leírásban a Girl Foxy csatornája, és talán bele tudjuk tenni MCTMX csatornáját is. Oké. Na, hát igazából beszélgessünk, hogy kb. Úgy mondjuk el ebben a videóban az egynek a történetét. Én azt tudom. Hát akkor kezdjük. Hát én... Jó. Hát én úgy tudom az egynek a történetét, hogy ez keveredik a négynek a történetével, hogy igen, hogy volt a Purple Guy, amikor még teljesen normális volt, semmi baj, semmi, és annak volt egy fia, egy kisfiú, és annak a fiúnak volt egy bátyja. Akkor mentek a pizzázóba, a kisfiúnak szülinapja volt, de a testvére mindig el akarta rontani a szülinapját. És ezért a barátéval beöltöztek Freddyéknek, és tudták, hogy nagyon fél a kisfiú a Fredbeartől, ezért oda lökték, hogy puszilja meg. De úgy esett, hogy a Fredbear szájába esett a kisfiú feje, és Fredbear a súlytól ráharapott a fejére. Így kórházba került a kisfiú, és pár hónap múlva haza is került. Nothing, yeah. Ez az olyan volt, ahogy a szalommert forgok ide-oda, és igen, pár hónap múlva hazaküldték, és beképzelte a dolgokat, a Freddyéket a házába. Igen, és a 6. éjszakán a kisfiút elkapták a beképzelésében, és valóságban meghalt. Purple Guy annyira ideges lett, szinte bele is őrült, minden gomolygott így a fejéből a gondolatok, és szinte félőrült lett, igen. És a Springtrap mikor kezdte el azt a izét csinálni, amikor így rázza a fejét, hogy... Azt mindjárt mondom. És akkor, szóval azt a gyerekeket, akik ezt tették a kisfiával, azt leírta a színpad alá, megölte, és oda ment a marionette, aki úgy lett, hogy Purple Guy azt a gyereket is megölte, se apja, se anyja se volt, szegény volt, és abból lett a marionette. Na, akkor ez a marionette, vagy Puppet, rátette a gyerekekre a Freddyék maszkját, és a Freddyékbe beleszálltak a lelkek, és így bent raposkodtak. Sok év múlva megbánta, amit tett, ez az a Springtrap-es, sok év múlva megbánta, amit tett Purple Guy, és azért Ez a szó nem volt. azt most akarom még mondani, mert az is keveredik a hárommal, hogy megbánta, amit tett, és gondolkozott rajta, hogy tudná kiszabadítani őket. De akkor voltak a Shadowok, azok megszálltak Purple Guy-t, és amint kimentek belőle, már lilán találta magát Purple Guy, így lett Purple Guy. És félig, és ez egy kicsit Shadow lett ő is. És én szerintem, mert itt nem annyira tudom, hogy itt hogy volt, de szerintem ez így volt, hogy így ki akarta szabadítani a robotokból, úgyhogy belemenni a robotokba, és így kitörni így a lelkekkel együtt, de nem ment, mert félig Shadow volt. És nem annyira tudta. Meg az félig ember, félig Shadow. És akkor még azt gondolta, hogy szétveri az animatronikokat, mert hogy itt felszabadulnak a lelkek. Igen, szét is verte, de sajnos annyira mérgesek voltak a Purple Guy-ra a gyerekek, a saját fia kergette bele a Springtrapbe. Saját fia. A saját fia.
Igen, azt is megöltem, mert az ötete volt. Saját fia belekergette a Springtrapbe, és mivel a Springtrap 30 évig ki volt kapcsolva, így hátra nyomott az animatronikja, és amint felállt benne a Purple Guy, a Springtrapben a Purple Guy, elpattant egy rugó, és visszanyomott az animatronik, ami szétnyomta a Purple Guy-t, és ebbe belehalt. És a Springtrap jelentése ez egy rugócsapda, mert egy rugó miatt ejtette magát csapdába. Igen, és akkor ennyi volt az egész történet. Oké, hát köszönjük Girl Foxy, hogy ezt elmesélted. Remélem a következő videóban a 2 történetét is meg tudjuk tőled hallgatni. Ez a videó ennyi lett volna, sziasztok! Sziasztok!